Épül-szépül Máté Szalka belvárosa. A Szatmári Alapfokú Művészeti Iskola tavalyi energetikai felújítása után most az intézmény előtti tér, a járda, a parkolók is megújultak. A beruházás ezeken kívül még két programelemet tartalmazott. Augusztus közepén átadtuk a Kölcsey utcai merőleges parkolókat, 31 új parkolóval láttuk el Máté Szalkát. Most második ütemben zajlik itt a parkolófelújítás, útépítés és a térkővel történő járdák lerakása, díszburkolattal való ellátása itt a térnek, kb. 150 négyzetméternyi területet díszburkolattal raktunk le, egy 280-300 négyzetméternyi járda lerakása is történik, és itt az önkormányzat olyan módon is kapcsolódott be ebbe a történetbe, hogy ha már elkezdtük ezeket a felújítási munkákat és karbantartási munkákat, akkor természetesen a csapadék vízelvezető rendszernek a korszerűsítését is elvégeztük, és hogy a teret teljes mértékben be tudjuk zárni a városházáig, ezért úgy gondoltuk, hogy az Alapfokú Művészeti Iskola sarkától egészen a városházáig egy 100 méteres szakaszon a díszburkolatot is átépítjük, illetve kijavítjuk, karbantartjuk. A beruházás harmadik ütemében a Táncsics utca is megújult. A fejlesztések a Start közmunkaprogram és az önkormányzat saját erejéből valósultak meg, összesen mintegy 40 millió forintos összköltséggel. Azzal, hogy most parkolókat bővítettük, mi is úgy gondoltuk, hogy talán a parkolási nehézségek azokon a belvárosi útszakaszokon megoldódnak, ahol közvetlenül szolgáltatók, boltok, bevásárlóközpontok vannak. Azonban ez nem így történt, nem minden esetben történt így. Így aztán az ott lakók, illetve az ott szolgáltatás biztosítók szorgalmazzák azt, hogy fizetősé tegyük ezeket a belvárosi útszakaszokat. Azonban, hogyha azt vizsgáljuk, hogy az összváros lakók igényeit is figyelembe kell vegyük, ezért ez egy nagyon kardélen táncoló kérdés, hogy hogyan is döntsön az önkormányzat. Az alpolgármester elmondta, felmerült ugyanaz automata parkoló órák felszerelése, ám ezeknek nagyon magas az üzemeltetési költsége. Hozzátette, egyelőre nem kell tartani attól, hogy fizetőssé válna a parkolás a városban.